Szeretettel mindenkit, sziasztok! Az én nevem Krisz, és ezen a pecán ellátogattam Karcsi barátommal Románia egyik híres tavára, a Jánisz Lake-re. Ez a tó arról híres, hogy rengeteg nagy testű ponty lakik benne, viszont egész évben intenzíven meg van horgászva, így kitanultak, rafináltak és nehezen lehet őket megfogni. Illetve a tó szabályzata nagyon nagy hangsúlyt fektet a halak védelmére. Ezt láthatjátok itt, ahogy bemegyek ezen a vastégen. Úgy kell elképzelni, hogy itt mellettem van még egy ugyanilyen rész, ahol a halat kell kezelni. Bármilyen halat fogunk, nem szabad kivenni a vízből. Itt kell merítővel, visszaengedővel alárakni és belerakni egy ilyen levegőbölcsőbe. Ha az megtörtént, akkor utána lehet lemérni a halat, viszont hogyha látjuk, hogy a hal közelíti a 30 kg-ot, akkor azt nem szabad, egyből kell hívni a főnökséget vagy az adminisztrációt. Erre a pecára háromféle boilit hozunk magunkkal, 2 szénhidrátost és egy halliszt alapút. Az egyik boili az jó bevált mangó, amelyben hoztunk 12, 14, 20 és 30-as méretet is. Sose hagyom otthon a kedvencem az amúros boilit, ebből hoztunk 16-ost és 12-est, és a legújabb boili palettán a jó bevált Toxic. Első éjszaka itt a Jánisz tavon, és reggel 5 fele volt egy elég jó kapásunk. Lemértük a halat, mert itt meg kell nézni, hogy bármi mekkora halat fogsz. Ha 30 plusz persze nem, akkor egyből kell hívni a adminisztrációt. Viszont láttuk, hogy nem 30 plusz, viszont 20 plusz biztos, és körülbelül 27 kg mérlegestől, azt jelenti, hogy 24,5-25 kilós pontyot tartunk most itt. Majd később beszélünk, hogy mivel fogtuk, megényeltetésről. Csak egyelőre tartjuk a halacskát, és várjuk, hogy jöjjenek, hogy hitelesítsék a méreteket. Ez ilyen tipikus pittödé Jánisz, ilyen kis kövér hal. Felettes boilis etetésről, egy kis kukoricával, és a Ronirig Venom banán hozta ezt a 24 kg 60 dekás halat. Egy gyönyörűség. Mindjárt visszaengedjük, nem tartjuk ki sokáig. Hopp. De itt látjátok, jó erőben vannak a halak. Úgyhogy találkozunk a következő halnál. Addig is gyere vissza, szépség! Na, a süplőket. Tévérkapások után felviszem minket Toxic boilira, full Toxic boilis etetésről. Egy erős kapás, Karcsi kollégám fárassza. A Toxic golyóra
Ez egy gyönyörű tépont érkezett. Fú, mekkora háta van. Megérkezett a mai éjszaka a harmadik hala, ez már meghaladja 20 kilót. A toxik olyanok csábult el, mindösszesen marékra vittünk be, és dupla 16-os kombináció volt a horog mellé téve, és ennek csábult el. Ez egy gyönyörű, az erőtől duzzadó hal. Fú. Végre egy nappali kapás. Eddig az összes hal éjjel, mekkora reggel 4-5 óra fele jött. De végre fel tudunk venni egy fárasztást is. Nem tudom, akkor ősz, ez a harmadik hal már a toxic boilira. Láttam a legnagyobb, de nappali kapásunk volt, úgyhogy örülünk. Most van csak elfárad. Vagy nem? De. Ennyi. Jó, van egy kis seb rajta. Tehát az ívás miatt. Szóval itt minden halat, amit fogunk, hanem szeretném nem végni, és mivel látjuk, hogy ez egy nincs 20 plusz, egy 17-es megvan, de több nincs. Így kiveszünk a horgot, feltétlenítjük a sebeit, meg a száját, és visszaengedjük. Nem kínozzuk feleslegesen. Egy rázástól. A száját. Az egy szép hal. Vigyük is vissza. És el is ment. A bevált etetési stratégia a boilikkal kapcsolatban az úgy volt, hogy csak egy maréknyi boilit raktunk, a horogra 1 vagy 2-t, kiegyensúlyoztuk egy kis parafodogóval, ezzel fogtuk a szép halakat, bár sokan mondják, hogy itt a tiszta boili általában nem működik, mi nekünk viszont ezzel sikerült több halat fogni, és 2 boton pedig kombináltuk a boilikat, egy kis itten kapott pellettel, amit kaptok a horgászaton, egy kis magmixel, a szerelék pedig nagyon egyszerű volt, egy sima inline ólom, egy csővel, egy kis ólom, jobban akadjon a horog, beforgató, blowback rig és a boili. Na, szóval több éjszaka eltelt, és csak 20 kilót nem sikerült túlépnünk. Nem nagyon jártak a mi zónánkba halak, de az összetük Arcsival, hogy egy 30-as golyót felfűzünk, egy mangót, pár szem 30-as mellé. Lassan 48 órával vannak bent azok a csalik, és az a bot. És jött egy 21,5 kilós nehéz fárasztással. Most is úgy érzem, hogy szerintem vergődni fog, mert nagyon erős. Megpróbáltam megmutatni ezt a halat. Ő lenne a 30-as mangófaló pontyocskánk. Menjünk, mert az összes botot összeszedted nekünk. Vissza kell engednünk. Ez. A túra negyedik 20 biztosan van itt. Levegőbölcsőben éppen. És ez pedig az amorosodásra jött, és egy szem Amorhafter és egy szem 12-es mangóból volt a csoli kombináció, amire elcsábult az a gyönyörű hal. Hibátlan.
Aki igazán nagy pontyos pecára vágyik és szereti a behúzós módszert is, mindenképp látogasson el ide. Addig is köszönjük szépen, velünk tartottatok, találkozunk a következő videóban, sziasztok!